Szervusztok, köszöntök minden alapjárat nézőt legfrissebb rovatunkban. Hát gondoltunk egy olyat, hogy lassacskán kéne valami kis szerelgetős, mókolgatós ügyletet csinálni nektek ide a YouTube csatornánkra. Úgyhogy első körben én azt gondolnám, hogy most kívülről nem olyan átfogóan, de megmutatnám nektek az 1002-es ladámat. Hát már megcsinálgattam én egyébként alapvetően rajta elég sok dolgot, most viszont eljutottam odáig, hogy a műanyag díszléceket, amik a küszöbön vannak, azokat szeretném lecserélni. Szereztem is bontva kettő króm díszlécet. Elméletben nem egy nagy művelet, aztán majd kiderül, hogy mennyire lesz bonyolult a dolog. Tartsatok hát velünk! Műanyag, küszöbb díszléc, nagyon csúnya. 86-87-ig gyártották ezeket az 1002-eseket. És miért raktak az utolsó szériásokra ilyet? Vagy ez? Hát úgymond modernebb volt így az autó. Akkoriban ez modernebbnek tűnt? Igen, hát a műanyag. Aha. Az modernebb volt akkoriban. Hát a króm a régi. Szevasztott. Mi a vélemény a króm küszöbb díszlécekről? És ezt hogy lehet leszedni? Le lehet úgy szedni, hogy a patentek ne menjenek tönkre? Ne pattanjanak el? Van egy része. Igen? Végén van egy-egy patent elvileg. De ahogy nézem, a bal hátsó sárvédő cserélve volt, vagy javítva. Nem. Az volt. Fura. Az volt cserélve. Hát ide egy végzáró patent jön. Aha, és ez kimaradt. Az kimaradt. Gondolom, hogy javították a sárvédőt. Krómmal pótoljuk. Általában, amikor a kedves karosszériás neki el kicserélni a küszöböt, akkor ezt a díszlécet már elfelejtik visszarakni, mert hogy minek? Hát persze, igazából tényleg egy fölösleges dolog, mert csak összegyűlik a sok piszok, meg minden, és elkezd rohadni az autó. Viszont egy veterán autó szempontjából egy fontos kiegészítő. Hát mindenféleképpen esztétikailag, igen. És ez a fele meg... Húha, Eisenmann. És itt meg a bal elejénél hiányzik az a kis műanyag. És egyébként ez az elem is itt alul legalábbis javítva volt. Na, acélgyapottal és egy kis polírpasztával végigmentem szépen kívül belül. Most ezeket a hibákat kéne kiegyenlengetni. Itt van egy rendkívül hasznos lyuk, és itt van egy hibája a másiknak. Aztán utána következhet a polírozás. Másik szakszerszám. Tudom, ami jobban beül, mert az a baj, ez itt most már egy sima valami kéne. Ja. Na emberek, megtörtént a hibák kijavítása, és most ezzel a kromtisztító pasztával kentem be, kicsit hagyjuk rajta állni, aztán megnézzük, hogy ez a fele milyen lesz majd ahhoz képest. Jó, nem jön le a festék. Aha. De én azt hittem, hogy érted, amelyik műanyag díszlécet kapott, azon azt hittem már nincs meg a küszöbön a furat. De úgy látszik, meghagyták az oroszok. Meghagyták. Na szóval gyerekek, akkor gyári gumi küszöbléc 1002-eshez eladó. Ja nem. Elvihetünk innen. Két sör az ára. Na, vásároltunk korrekt, korhű patenteket, amit egy határozott mozdulattal így lehet behelyezni az előkészített felületre. Ó! Oh! Hüssed! Nem egy életbiztosítás, azt kell mondjam. Még kettő-kettő furatot. Még két-két lyukat a végébe, és akkor fixen tartanám, mert itt azért a kicsit a... Hát van holtjátéka. A
Szevasztó gyerekek, visszatértem egy kis csúszással, de újra nekiálltam a gépkocsinak. Hát nagyjából egy két órán keresztül volt egy hatalmas pénisz a számban, amit itt ezt lepucoltam patikán a ragasztót. Hát hőlégfúvót kellett használjak, illetve hígítóval sikáltam, de úgy rendesen. És ugye, mint azt már említettem, hogy itt a bal eleje az autónak már javítva volt, és hát sajnos innen hiányzik. Hát félig meddig megvan a lyuk, itt pedig egyáltalán nincs, tehát mindenféleképpen fúrni kell ahhoz, hogy a króm díszléc rendesen fent maradjon. Úgyhogy álljunk is neki. Na hát erre a pontra kettő patentet helyeztem el, úgyhogy ez itt most nagyon jól tartja. Egész jó. Nézzük akkor a másik oldalt. Fogok ide elhelyezni szerintem még egyet végpontoknál, és akkor úgy biztos lesz. Na emberek, felkerült, megöregbítettük a ladát. Elég diszkós lett, azt kell, hogy mondjam. Nem, azért valamennyire látszik a különbség, remélem látszik. Megerősített króm küszöbb díszlécek a helyükön, tehát. Tehát ennyi volt szerelgetős videónk első része. Jönnek még ilyen hasonló tartalmak, úgyhogy mindenképpen kövessétek továbbra is YouTube csatornánkat. Köszönjük, hogy velem tartottatok. Instagram, Facebook, YouTube, tudjátok. Sziasztok!